Sziasztok! Most megmutatom nektek, hogy hogyan tudjátok a spenótot télire eltenni, amikor már ugye mi is fel vagyunk tankolva, de még van spenót, és én szeretek is télre eltenni. Én ezeket szeretem, amikor saját magam készítem el, nem vettem még soha a Mirelli spenótot a boltban, és megmutatom nektek, hogy hogyan fogom őket, a leveleket forrázni, darabolni, és így nagyon sok minden spenótos ételhez télen is ki tudjátok venni, csak a Mirellitből, és már ott van vitaminban gazdag spenótod, ami rostban nagyon-nagyon gazdag, vasforrása megint nagyon jó, de ugye, ami fontos, amikor szezonja van valakinek, bármilyen zöldségnek vagy gyümölcsnek, akkor tankolj fel belőle, és a többit, amivel nem bírsz már, vagy gondolj azért a télre is, azt tedd el, és most mutatom nektek, hogy én hogyan szoktam készíteni. Én most 5 kg spenótot fogok eltenni. Már tettem el a fagyasztóba olyat is, amit csak levegőmentes csomagolásban tettem, hogyha egy séket fogunk télen készíteni, akkor is csak beledobom, és tökéletes, vagy egy spenótos tésztához is a leveleket egészben is le tudjátok fagyasztani, és úgy is fel tudjátok használni, de a főzeléknek én legjobban ugye a párolt és az összevágott leveleket szeretem. Én nem szeretem turmixolni, én így szeretem készíteni, mutatom, hogy készítem, és egészségetekre, ezt mindenféleképp próbáljátok ki, mert isteni finom, és egészséges, és rostban gazdag, finom reggeli. Akkor kezdjük is el. Ez a spenót már egyszer meg lett mosva a leszedés után, de én még egyszer egy picit át szoktam öblíteni, és mindjárt mutatom, hogy van egy ilyen pároló edényem, amibe bele fogom tenni a spenótleveleket, és duplába szoktam tenni, így egymásra rá szoktam tenni 2, mind a 2-be teszek spenótot, az aljára ugye teszek vizet, arra jön rá az egyik szűrőedény, beleteszem a spenótleveleket, és amikor már úgy jó tele van, le is szoktam ezt nyomni, úgyis összeesik benne, akkor ráteszem a másik szűrőedényt, azt is megpakolom spenóttal, és utána jön majd rá egy fedő, és én így szoktam egy olyan közepes lángon ezt a párolási folyamatot csinálni. Ez nagyon-nagyon gyors, és tényleg könnyen el tudjátok tenni a spenótot. Itt lehet látni, hogy tényleg így nyomkodom folyamatosan bele, minél több férjen el. És általában nálunk egy főzésre 2 ilyen szűrő edény szokott is kelleni. Itt látjátok már, hogy milyen, amikor megvan már párolódva a spenótlevél, akkor csak annyit csinálok, hogy a vágódeszkára átborítom. Én szeretem ezt így a mosogatónál csinálni, ezt a darabolást, mert akkor, ha a spenótban ugye van még lé, ezt látjátok is, hogy ott egy picit így csurog, akkor oda folyik bele a mosogatóba, és mégis tiszta körülmények között tudunk dolgozni, és viszont utána már én lével együtt, ugye, ami még benne van, bele szoktam tenni a dobozokba, és amikor egy spenótfőzeléket készítünk, akkor ezt előtte kiolvasztom, kiveszem a Mirellitből, és a rántásra csak egyszerűen ráborítom ezt az összevágott spenótot, és már lehet is vele dolgozni. Itt most már a második kört látjátok, és mindig így bele tudtok nézni a szűrőedényekbe, és amelyik réteg már ugye össze van esve, ez legtöbbször az alja, ugye, ami ott mindig ugye hamarabb párolódik, én szoktam így cserélgetni, és így tényleg szépen tudtok így haladni, ennyit kell csak vágni rajta, én nem szeretem ugye turmixolni, kicsit így összevágom, vödörbe teszem, és amikor kihűl, már tehetitek be a Mirellitbe, és a legjobb vitaminforrása a téli
időben. Itt látjátok, hogy ott van a párolvadény a gázon, itt már reggel én feltettem egy töltött káposztát, amit a kisfiam kért ebédre. Itt én szoktam frissen tartó dobozba tenni leveleket, mert akkor még egy pár napig tudjuk élvezni a spenótos turmixunkat, amit nagyon-nagyon szeretünk, és tényleg ajánlom, hogy kóstoljátok meg, mert nem érződik rajta a spenót, viszont nagyon egészséges és finom, és vasnak nagyon jó, az ilyen tavaszi fáradtság leküzdésére tényleg a legjobb. És itt ki lehet szívni a levegőt belőle, épp azt láttátok, és ugye beteszem a hűtőbe, és több napig friss marad nekem a spenót levél, és igazából csak ennyi az egész folyamat. Kiborítod, összevágod, már utána mehet bele ismét a szűrő edénybe a következő spenót, és ezt így szépen folyamatosan tudjátok addig csinálni, ameddig ugye megvan az a mennyiség, ami nektek már elég a téli szezonra. Hát mi most már második hete vagyunk a spenót lázban, és én még mindig olyan örömmel eszem és imádom, egyszerűen a kedvenc főzelékem a spenót főzelék. Itt láttátok, itt mutattam, hogy szoktam bevágni, és ennyi van még nekem, amit el kell még készítenem, és ugye ha már spenót hetében vagyunk, akkor az ebéd csak is spenót lehet. Kövess be, és várlak szeretettel a csatornámon!